Na már nézzük át. Belgák. Most, hogy volt ez a meccs is? Na, 4-0-ra nyertünk. Nem 4-re vesztettünk ki, hanem 4-0-ra nyertünk föl. Rárugtuk a 4 volt. 4-0-át. Ennyit kaptak a belgák. Vagyis, na, nem rúgtak 4 gólt. Ne hazudják. Csak a sajtó csináltassa ezt. Na, kik voltak emögött is. Gondolkozz egy kicsit, te. Buksi. Mindig mondtam neked, hogy ez az EU-ban. Brüsszel, igaz? Na, mit gondolsz? Mi volt emögött a kis gógy és izé? Nem gondolkozol? Te, liberális. Na, most én magyarázom neked, ez hogy van. Már ebbe az EU-ba, már eleve, hogy kitalálták, hogy ezek úgy csinálják el, minek hívják ott. Ahol bepárásodik a szemüvegem, mint valami betegségem lehet, delírium ki az ideg bepárásítja. Na, várjál már. Így kell fogni a bőrömet, mert különben teljesen izé vagyok. Párás lesz az agyamban, az idegességtől, ti tőletek, hallod. De fogom, létre egy kicsit. Úgy. Ide figyelj. Már egy kis cukrot jó lenne én, olyan ideges vagyok, mert az EU kitalálta ezt az egész UEFA témát, érted? Ideges lettem. Na, miért kellett ezt, miért nem tudták Magyarországon például megrendezni ezt a foci VB-t, vagy minek hívjátok ezt a mindenki ott ült az egész országba, igaz? Akkor még kellett külföldre vinni ezt az UEFA bajnokságot, ezt az Európa bajnokságot, miért kell olyan nagy ezért csinálni? Hát Puskás nem idehaza játszott, Gracsics nem itt játszott, mindenik itt, Albert mindenik itt játszott, Gyugyi is itt játszik, hallod? Na, akkor minek viszik külföldre? Azért, hogy a szegény magyart megint megverjék. Demokráciát, igaz? Na, élvették ezt is, Trianon, mindent élvették, de kik vették el, hogy gondolkozzál már, buta fejet, a belgák, azok voltak, igaz? Viktor megmondta, ki kell üzenni nekik, ide figyeljetek. Ki kell lépni az egészből. Na most, mikor már csak hallgatom, nehogy megkérdenek, mert elvágják a kis nyakamat, igaz, elvágják a liberálisak. Na, figyelni kell nagyon. Vagy pedig onnan jönnek, onnan liberálisak, onnan kommunisták, innen. Videók meg onnan föntről, a bankból jönnek a kis pénzecskével, igaz, aztán ilyen írják a nyakamat. Na, Viktor mikor a plakátot megírta, érted? Olvastad a kis szemeddel, igaz? Hogy ki kell üzenni neki. Akkor már tudta, már sejtette, érted? Hogy ebbe a kis aranyos foci meccsbe bele lesz köpve, igen. Így köptek. Mert nem így volt, hogy 4 órak. Nem, néztem a szemedbe, hát ott tűntem, ott meccsen. Hát már nem úgy a meccsen, mert én nem megyek oda ez a közértő. Ott a rádiónál, tévénél, ott tűntem, Vitrai kiközvetítette az egészet, érted, pedig videó az is. De megmondta az igazat, érted, nem bírtam már és a lelki ismeretébe. Most hogyan volt? Jött ez a, nem is, ide figyelj, meg ráadásul, na, meg ez meg a másik, hogy Európa bajnokságnak hívják, érted, hívassa magát, érted? Na de láttad, kik voltak ebben, 4 néger volt benne, 5 arab volt benne, 6 afrikai volt benne, érted, 10 japán volt benne, kínai, minden volt ebben orosz, érted? Milyen európai bajnokságokkal? Mi pedig lenne, kis ujjamon meg tudom számolni, hogy vagy pedig lenne az 2 kis kezemen meg tudom számolni, már csak összezavaró ez a kamerával is, na, hogy tiszta magyar lauta csapat, érted? Jó, fehér, magyar gyerekek, ilyen fehér volt, vagy ilyen fehér volt, mint apuka. Na, érted? Nem néger,
meg nem japán, meg nem arab, meg ilyen magas négerek voltak benne, mint a belgiumiaknál, hanem mind betartottuk a szabályokat. Na, akkor pedig már eleven ez már az első tapasztalat. Vagyis bizonyíték, ez mondja, hogy nem lehetett igazságos. Nem, mert Európa bajnokságákon nem szabad a négyet odaengedni. Na, a másik pedig, vagy hogy mondjam, a másik pedig az, hogy már nem volt érvényes az egész, hiszen a plakát már kint volt, igaz, hogy meg kell üzenni Brüsszelnek, akkor ők pedig nem is válaszoltak. Ennyit nem tettek meg, hogy válaszoltak volna nekünk. A miniszterén, ilyen pici helyet, nem magas, ilyen pici, de azért aranyos, jó. Késvasütet is csinált magának, ilyen tütyvasütet, igaz. De arra én szeretem tütyvasütet. Na, akármit mondani szeretem. Harmadik pedig az, hogy csalás volt ez egész. Hát ki voltak játékvezetők? Milyen neve volt annak is? Valamilyen Vlasic? Vagy Grimberger? Vagy mi volt annak a neve? Hát már elevenen már nem lehetett volna odaengedni az ideját. Így mondom ki. Azért ki csalta? Érted, a kis magyartól ki csalta az a kis Akkor pedig jól játszottunk, igaz, nagyon jól játszottunk. Akkor miért kaptunk mi ki, hogyha jól játszottunk, igaz? Na, ezt elismered, hogy jól játszottunk. Na, akkor miért ők nyertek? Ez is csalás volt, látod? Már hányadik bizonyítékot hozom félreket. Na, Brüsszel direkt így elrendezte az egészet. Ez van a mögött, meg hát Soros kapitány van mögötte. A pénzet érted, hozzávéri a fogackájához a pénzet, érted? Úgy kell neki. Na de várjál, hogy él lesz, ő kapva Soros. Él lesz, úgy kapva, érted, bár ott az utcáig. Fogunk téged elbánni. Aztán meg a másik pedig lenne az osztrákok. Azt jó megvertük. Utána pedig az Izlandot jó megvertük. Az se volt döntetlen. Nem. Ilyen nincs. Ilyet nekem nem elég bemesélni, hogy ez döntetlen volt. Mert az is győzelem volt, csak a sajtó elhazudta. Na. Viktor kint volt, láttam a kis szemecskéjén, hogy sírt szegénybe hallod. Szegény. Hát miért sírt? Miért? Mert igazságtalanság érte őt, érte. Csak Viktor csak olyankor sír. Csak amikor. Pedig nem volt igaz. Akkor kellett volna játszatni az ő kisfiát is, hallod. Gáspár gyereket, az jó játszik, az kivétte volna gólokat. Nem úgy, mint ez a mackónadrág. Aranyos ez a mackónadrág, hallod, de nem védte jól ki a gólt. Beengedte. Vagyis hát nem engedte be, mert nem is rúgtak. Na, ezt vágja ki onnan, vágja. Úgy, na, ez volt az igazság az Európai Olimpiára. Menjél most már el innen, mert nem is akarlak látni. Nem szeretlek.